Pali! Bocsánat. Hát mondjuk meg Ez neki, nem jó. Én kiabálj neki. Pali! Pali! Ha-ó! Pali! Hallod, milyen visszhangja van? Aha. Még egyszer? Aha, de úgy ezt a felállósat, így gyere ide, de gyere közel, gyere! Még egyszer megcsinálom, Gyere még, jó? gyere! Na, de már csinálhatom? Gyere még közelebb! Jó, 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 jó. Jó. Jó már. Na nyomjad!